jön ezen, mindjárt. Van itt minden, jó szánk, ingernek. Dob egy ilyet. Jön egy micro. Az a üveg. Megvan. Ilyen vagy. Várj, most te videózz. Oké, most akkor adja át, fogja meg. Oké. Ha, mehet. Ezt te. Tessék ilyen kisebbre. Ezt szedd vissza. Ezt adom-e? Analfabétát nem tudja használni. 500 km/h szép úgy. Ez mennyi volt gyerekek ez? Ó, most? Ő a tanultásom. Na, máskor találkoztok vele. Meggyújtod, én meg eldobom. Vagy add ide, azt én meggyújtod, eldobom. Mehet, mindenki kapcsolja be. Megvan? Oké. Itt van, nézzük, 3. Komoly volt. Ez volt az egyik. Na most melyik? Most dolgozni fogunk, hogy még egy videó legyen. Lehet? Oké. Most úgy ez a Technikai hívás. azok vannak. Oké. Várjál, most megnyújtom. Tedd ide. Hát most így tedd. Várjál. Nem kell, nem. Mehet, most elérünk, oké. Oké. Uram, jöjjön, mutassa már a videóban, milyen lesz a kár. Nem szoktunk szemetelni, de most... Most minek jössz fel? Na jó. Mehet a kraftolás. Kraftoljunk. Ezt kell, meg ezt kell hozzáizélni, ez teli van, hallgassák. Én vettem. Ő vette ezt. Tele van. Még hozzáragasztjuk mondjuk így. Remélem szét fogja vinni. Remélem nem. Ha szétviszi, akkor én kapok egyet ezért. Ha nem, akkor megiszom. Majd megisszam. Fogja? Soro energiaitalát, bazd meg, elbaszod neki. Hadd pénzt majd. Vagy ezt le. Kraftolunk. Vagy szólok, hogy mikor mehet. Hozzárakjuk, gyerekek. Megvan. Szerintem fogadjátok meg, írjátok a kommentbe, hogy fel fog-e robbanni. Jó? Oda fogom leállítani.
Nézd, így van el. Így van el. Gyönyörű. Nagyon szép, ugye? Uram, mehet? Oké, megy, figyeljenek. Az szép volt, gyerekek. El is repül. Hozza ide, mutassa meg, mi lesz belőle. Elrepült oda. Tudom, látom, mutassa meg a hát. Maradt vagy szétment? Egybe van! Egybe van, gyerekek. Megiszom, add már ide. Egybe maradt. Az meg kapott az ütődés. Mutassa meg, most szememben ne világos. Dobja fel. Dob fel. Dobja fel. Oké, nézzük. Azért kapta, de azért bírta ez. Harmadfokú égés. Ja, ennyi volt. Na akkor most meg is iszom. Megissza a Timo. Elbontom a úrnak. Hogy kicsit felrázódott, figyelj. Ez is egy új technika, a fetáltázásban. Arra figyelje. Ennyi volt. Azt vissza is a gyerek, ami felrobbant. Nézzék meg. Vissza is. És tök jó. Lássák? Semmi baj. Semmi baj. Nem folyik. Egy kár nincs benne. Ízlik? Kicsit dumbumos, ugye? Ja. Ennyi. Na. Itt van egy barlangrakó. Ő a stábtagunk, ő videózott alulról. Az ő videóit is meg tudják majd nézni. Egy kis szünetet tartunk. Elment húgyozni. Gergő, köszönj! Ja. Sztori. Külön ezt követően fogják. Jó, ott van. Nem van fal. Nem mindjárt oda. Tudom. Ez teli van. Teli, hát. Én hoztam egy másikat is. Csak szigetelő van. Ezt most el. Ezt nem kaptam. Drága. Másikat hozzászakom ide. Így kell bombát csinálni. Így csinált a bombát. 18 éven alulják nem van el. Így csinálták a háborúba is. Igen. Szövem úr. Szöve vagyok. És ez itt a pirópontjú. Ez itt a buzipontú. Buzipontjú. Így kell bombát csinálni. Az lefogyott a T4. Akkor majd mikor jöjjön? Nézzem, ő lefogyott. Hülye, ne dobáljál már! Hozzon már még maga. Bazd meg! Az! Na menj haza. Lefogyott. Menj haza, hoz. Bazd meg! Menj haza, hoz. Hoz még egyet. Az menjen már haza. Az elfogyott a cucc meg ilyenek. Ezt kivágjuk a videóból, gyerekek. Dobálkozom! Álljon már le! Ha ez nem robban föl, akkor... Ha ez nem robban föl, gyerek, nyugodjon már, ott van kint a... Ezt hozzáadom. Dobd már Gergő elé. Nem dobom oda, na figyelj. Jöjjön. Na, már tudsz marad. Majd leestem. Hiper lehet. Na, gyerekek, házi kapcsolják be a kamerát, aki itt van. Megvan? Házi Házi készítési bomba. készítési bomba. Minden tele van gázzal. Na, indítom. Kifogyott. Azt is felrúgom. Ez jó. Figyeljen, ez nagyot fog szólni. Ott van. Ott van. Hozz ide. Hozza ide, kameraman. Hozza már ide. Hozz már ide. Hello! Nyújtó! Itt egy kis nyom. Semmi van. De a másik az... Vegyetek ilyet, a Szabó Marci 8000 forinti árulja, és ha 10 darabot el tud adni, kaptok egyet ingyen. Én kapok ingyen. Ő kapja egyet, bocsánat, elnézést. Vegyétek most, amíg Vegyétek most, amíg van. Nagyon finom, én is eszem. 10 000 kupáfos, és nagyon jó. Egy majd. Így kell hegeszteni a szundiba. Jó. Így kell hegeszteni a szondiba.
még van. Ennyi volt, mi van? Ott várjál. Nem, na. Add a gyújtót. Ennyi volt, ég is adom. Van még egy? Oda menjen a másik oszlophoz! Operatőr ki van rúgva! Ó, mennek messzire! De úgy lesz, na jó, meg kikapcsolom a fényt. Vége! Arizzál magyarul. Elol. Na mehet? Mehet? Hülye! Ne! Hülye! Hülye, bazd meg, leégetted bazd meg a nyakamat! More! Menjetek szarni, gyerekek! Én is megyek. Jó napot! Itt a budim, itt a tudsz, de kakilni kell nekem nagyon. Olyan jót szartam! Milyen hangja volt?